Üdv mindenkinek! Ebben a videóban a mecseki láthatatlanok történetét fogjuk körbejárni gerilla hadviselés szempontjából a saját korukhoz és lehetőségeikhez mérten. Jelenleg ugyan nem a mecsekben, hanem a bükkben vagyok, de talán kevesen foglalkoztak eddig azzal a ténnyel, hogy még a Csonka Magyarországon belül is van néhány olyan terület, amely alkalmas lenne erre a fajta hadviselésre. Ilyen például a bükk is, vagy akár az egész északi középhegységet is ide vehetjük. Érdekes, hogy a magyar történelemben elég kevés kézzelfogható példa van arra, amikor az ellenállás gerilla harcként mutatkozott meg. Míg velünk ellentétben talán nem túlzás azt állítani, hogy a szomszédos népeknél, főleg a szlávoknál ez már szokássá vált. Ennek elsősorban főként történelmi okai vannak szomszédainknál, de úgy látszik, hogy a magyar karakterrel nehezen összeegyezhető ez a fajta hadviselés. Pedig gondoljunk bele, hogy főként Trianon után, amikor rengeteg magyar került idegen országok uralma alá, akkor leginkább Erdélyben és Felvidéken több feltétel is adott lett volna ahhoz, hogy gerilla harc formájában nyilvánuljon meg az ellenállás. Hiába a történelem nem ismeri a mi lett volna, ha kifejezést, éppen ezért menjünk és nézzünk egy példát arra, amikor, ha rövid időre is, de nálunk is sikerült kibontakoznia egy ilyen ellenállásnak. Tartsatok velünk, hamarosan találkozunk Janival, és indulunk a mecsekbe. ...1956. október 23-án felkelés robbant ki Magyarországon. A kommunista diktatúra és a szovjet megszállás viszonyai elviselhetetlenné váltak ekkorra. A társadalmat terrorban tartó, elnyomó diktatúra pillanatok alatt összeomlott az elementáris erejű megmozdulások súlyától. A forradalom fegyveres felkelésé alakult át, mert a kommunisták rárontottak a szabadságért kiáltó társadalomra. Ám a szovjet katonai segítség ellenére is győztek a szabadságharcosok, akik Budapest utcáin égő roncsokká változtatták a félelmetes páncélosokat. A Szovjetunió azonban nem engedhette, hogy érdekszférájából kihújjon egy ország, ezzel adott esetben veszélyes precedenst teremtve más közép-európai népek számára. November 4-én óriási erővel zúdult Magyarországra a Vörös Hadsereg. A makasul védekező harcosok hősies küzdelme ellenére is néhány nap alatt eltiporták a szabadságot. De voltak, akik a városból kimentek az erdőbe és tovább harcoltak. Most jöjjön az ő történetük. Oké. Október 24-e, reggel 7 óra, itt állunk a Kies mezőföld szélén egy autópálya pihenőben, és megyünk, hogy elkészítsük a következő filmet. Tartsatok velünk!
1956. októberében más vidéki nagyvárosokhoz hasonlóan zajlottak az események Pécsen is. A főszerepet a város diáksága, a város egyetemi hallgatói vitték, és a hozzájuk csatlakozó munkásokkal együtt a forradalom győzött. Ám november 4-én óriási erővel zúdult rá Pécs városára is a szovjet vörös hadsereg. Ám más városokkal ellentétben itt nem ért véget az ellenállás, sőt, igazán ekkor kezdődtek a harcok, ugyanis miután lenne a városban elhangzott a legendás jelszó, hogy fel a mecsekbe, a szabadságharcosok itt, a Tetjén gyülekeztek. Az, hogy a mecseki láthatatlanok harca valóban gerilla harc volt-e, nem csak harcászati, hanem politikai szempontból is értelmezhető. A 20. században a gerilla harc a baloldali kommunista világnézettel kapcsolódott össze. Ez nem csoda, hiszen Vladimir Iljis Lenin már 1906-ban ír a gerilla harcról, mint a kommunizmus egyik lehetséges terjesztési formájáról. De ha végig tekintünk azon, hogy kik a gerilla harc 20. századi nagy teoretikusai, vagy esetleg kik azok, akik a popkultúrában is szerepet kaptak, akkor mind-mind kommunista szereplőket láthatunk. Mao Zedong 1937-ben írja meg a Gerilla háborúról című könyvét, 1961-ben Che Guevara a Gerilla háború című könyvét, 1969-ben pedig Carlos Marighella a Városi Gerilla kis kézikönyve című művet adja ki. Ők ugyebár mind kommunisták voltak, Che Guevara pedig egy popkulturális szereplővé is nőtte ki magát, így egyáltalán nem csodálkozhatunk azon, hogy maga a gerilla háború, a gerilla harc fogalma ilyen szorosan összenőtt a kommunizmussal. Kicsit savanyú, kicsit sárga, de ide tartozik a magyar Gerilla zenekar, amely szintén egy szélsőbalos Paul Beat zenekar volt, hát mi ezt tudjuk hozzátenni kommunista vonalon a gerilla harchoz. A gerilla harc azonban messze nem a 20. században alakult ki. Valamikor a 19. század elején, a napóleoni háborúk idején alakult ki maga a kifejezés is, a spanyol ellenállók révén, hiszen a gerilla, a guerra spanyol szóból egy kicsinyítő képzővel alakult ki. Azonban már a francia forradalom idején is a köztársaság ellenes ellenállók, a huhogók gerilla harcot folytattak. És a 20. században sem csak kommunista színezetű gerilla harcok vagy gerilla háborúk folytak. Ilyen például a szovjet-afgán háborúban az afgán ellenállók harca, akik kifejezetten antikommunisták voltak, mindenféle egyéb színezettel persze, és egy egész sor egyéb példát tudunk mondani, amikor nem kommunista színezettel folyt a harc. Éppen ezért elmondhatjuk, hogy a mecseki láthatatlanok harca politikai szempontból, politikai rátekintésből, ha értelmezhető ez így, gerilla harc volt, nem sajátítatja ki a kommunista vagy baloldali világnézet a gerilla harc fogalmát. Kaptunk egy kis esőt a nyakunkba, de most beszéljük meg azt közben, hogy harcászati szempontból mikkel jellemezhetjük a gerilla hadviselést. Yeah, először is a gerilla harcot irreguláris csapatok vívják nagyobb erejű csapatokkal szemben. Nagyobb erejű reguláris csapatokkal szemben, természetesen. Igen, és emiatt a gerilla harcosok, a gerilla csapatok kerülik a frontális ütközeteket, tehát elsősorban lesállásokkal, rajtaütésekkel operálnak. Ez pedig ugye elengedhetetlen számukra, hogy megfelelő terepadottságokkal rendelkeznek az adott területen, és természetesen ezt a terepet, ezt a környezetet nekik tökéletesen ismerni is kell, hogy később sikeres akciókat tudjanak végrehajtani. Igen, és hát a tankönyvi definíció szerint ugyanilyen fontos alaptétel a nép támogatása is ehhez.
Jelenleg a Mecsek kapunál vagyunk, a mecseki láthatatlanok egyik leghíresebb és ráadásul sikeres rajtaütése zajlott itt. A város irányából T-54-es harckocsik érkeztek, hogy a fent lévő ellenállókat felderítsék, vagy adott esetben megsemmisítsék. Erről a helyről kézigránátokkal, illetve molotov koktélokkal támadták a harckocsikat, illetve kézifegyverek tüzét zúdították rájuk. Ez azért lehetett sikeres, mert a terep adottságai ezt lehetővé tették. Ilyen adottságok például a szűk, kanyargós és beláthatatlan útszakasz, vagy éppen a környezet, amely remek rejtőzködőhelyeket biztosított az ellenállók számára. Bár a mai napig nincs megerősítve, de nagyon valószínű, hogy a szovjet városparancsnokot, Kornyusny őrnagyot is sikerült likvidálni. Ennek azért van különös jelentősége, mert az egész 1956-os szabadságharc alatt ő volt az egyik legmagasabb rendfokozatú szovjet áldozat. A lesállás egy kedvelt gerilla taktika, melynek egyik fő eleme a meglepetés, egyebek mellett ezzel tudja ellensúlyozni az ellenség technikai és erőfölényét. Az itt végrehajtott akció egy tipikus lesállás volt. Vágott pusztán vagyunk, a mecseki láthatatlanok történetében ez az egyik legfontosabb pont, ugyanis gyakorlatilag itt alakult meg a mecseki láthatatlanok, illetve fontos elmondani, hogy a mecseki láthatatlanok ugye a kommunista hatalom által kitalált név, valójában mecseki szabadságharcos csoport néven alakult meg itt. Egy távolabbi ponton a Dömör kapunál gyülekeztek az ellenállás tagjai, ugyanakkor Kubica János, aki katonailag megszervezte az ellenállást, korábban ludovikás tiszt, volt az, aki javasolta, hogy mindenféleképpen egy olyan pontot keressenek, amelyet kevésbé lehet megközelíteni, kevésbé lehet belőni közvetlen irányzással. Kubica egyébként nagyon jól ismerte az egész Mecsek területét, hiszen vadászként bejárta már az édesapjával is a Mecsek különböző tájait, úgyhogy a vágott pusztára esett a választása. A legfőbb szempont az volt, hogy akkoriban egy gyakorlatilag gépjárművel megközelíthetetlen volt ez a terület, ráadásul nehéz technikával, tehát a páncélosokkal, amikkel a szovjetek már ekkor vették körül ezeket a területeket, még inkább bejárhatatlan volt ez a rész. Kubica feleskedte a harcosokat, és kisebb szakaszokba szervezte őket, mert tudta, hogy így lesznek a leghatékonyabbak. A különböző rajtaütések, harcok szünetében pedig fegyveres kiképzésben is részesítették azokat, akik eddig nem kaptak ilyet. Néhány nap után a szovjetek, illetve a magyar kommunista csatlósaik számára is egyértelművé vált, hogy itt van az ellenállás főhadiszállása, ezért át kellett azt helyezni egy másik hasonló adottságokkal rendelkező pontra. Miután a vágott pusztai központot felderítették, több csoportban Kisújbányára települtek át. Kisújbánya mellett ugyanazok az érvek szóltak, amik Vágott puszta mellett is. A külvilágtól elszigetelt településről van szó, ami nehezen megközelíthető, a bevezető utak pedig jól ellenőrizhetőek. A mecseki láthatatlanok egyik szintén jól dokumentált támadását, a pécsváradi rendőrös elleni támadást innen Kisújbányáról indították. A gerilla harc egyik legfontosabb alapeleme, hogy megfelelő terepadottságok legyenek. Ez elsősorban erdős, dombos, hegyes és minél inkább átszegdelt terepet jelent. A sikeres harc megvívásához pedig elengedhetetlen a tökéletes helyismeret.
Kisújbányán Kubica János, a Mecseki Láthatatlanok katonai parancsnoka rajtaütést rendelt el a pécsváradi rendőrőrs ellen. Ennek több oka is volt. Egyrészt fegyver és lőszer utánpótláshoz akartak jutni ebből a forrásból, másrészt pedig a morált akarták javítani az egységen belül. Az akció megindításakor egy ávósokkal teli teherautó érkezett ide a térre. Ezek az ávósok a pécsváradi lőtéren voltak, hogy belőjék új AK-47-es gépkarabélyaikat. Hatalmas káosz alakult ki a téren, és itt kapott halálos fejlövés Máli Csottó, aki az egyik szakasz parancsnoka volt. Érdekesség, hogy az AK-47-es gépkarabélyokat először éles körülmények között az 1956-os forradalom és szabadságharc alatt vetették be. A mecseki láthatatlanok ennek az akciónak a során több ilyen fegyvert is tudtak zsákmányolni. A gerilla csapatok utánpótlás tekintetében mindig hátrányban vannak, ezért gyakran kell élniük a rajtaütés és a zsákmányszerzés lehetőségével, hogy az ellenség eszközeivel bővíthessék a saját arzenáljukat. A pécsváradi rajtaütéssel egy időben ennél a völgyhídnál egy kommunista katonákat szállító teherautóoszlopot is megtámadtak. Sajnos ez a lesállás sikertelen volt. Tehát mindent összegezve, harcászati szempontból kijelenthetjük, hogy a mecseki láthatatlanok harca igazi gerillaharc volt. Ráadásul amit tettek, történelmünk legdicsőbb lapjaira tartozik. Hatalmas túlerő ellen, és sokszor sikeresen vették fel a harcot. Dicsőség a mecseki láthatatlanoknak, és dicsőség 1956 minden antikommunista harcosának. Na, hát a mecseki kiruccanásunkba ennyi fért bele, de azt még a végén megint fontos elmondani, hogy ezt a harcot az adott korhoz mérten és az adott kor eszközeihez mérten vizsgáltuk, és ugye manapság már a gerilla harcnak is más tényezőkkel, újabb kihívásokkal kell szembenéznie. Például, mesélj Jani egy kicsit erről. Hát teljesen más technikai feltételek vannak 2025-ben, mint 1956-ban voltak. Ugye erre szokták mondani ezt a ilyen kulcsszót, vagy a kulcs kifejezést, hogy a szenzorokkal telített harcmezővel kell megküzdenie a gerilláknak, a felderítő műholdak, drónok és minden egyéb érzékeny, mesterséges intelligenciával működtetett rendszerek esetében már nem olyan egyszerű elrejtőzni a világban. Igen. Pláne nem egyszerű mondjuk egy Magyarország méretű és Magyarország adottságaival rendelkező területen. Még ugye 56-ban maximum felderítő gépek és egyszerű optikák álltak rendelkezésre mondjuk ugye az ellenségnek. Igen. Nem úgy, mint manapság. Igen, megváltozott az egész környezet. Ezt nagyon fontos hozzátenni, hogy abban a korban vizsgáltuk ezt a kérdést. Ja, és akkor szerintem térjünk rá a könyvbemutatóra, nem? Jó, amit még, hogyha valakinek esetleg felkeltette az érdeklődését a gerillaharc, vagy a gerillataktikák, gerillahadviselésnek a kérdése, akkor magyar nyelven viszonylag korlátozott egyébként azoknak az irodalmaknak a köre, amik hozzáférhetőek, azoknak a nagy teoretikusoknak a munkái, azok hébe-hóba megtalálhatóak, akár ilyen antikváriumokba, akár az internet zegzugaiba, akiket említettünk, ugye akár Mao Zedong, Che Guevara, a Carlos Marighella-nak a művével én még nem találkoztam egyébként antikváriumba, de ezeket azért meg lehet találni. Összefoglaló műveket magyar nyelven nem nagyon írtak, különböző tanulmányokat meg lehet találni, ezeket általában ilyen civilek számára, magunkfajta civilek számára viszonylag nehezen emészhető nyelvezettel írták meg, de ezeket érdemes elolvasgatni, ezt általában ilyen katonai, ilyen hadtudományos feltáró munkákként készítették el, de van 3 könyv, amit viszonylag könnyen elérhet bárki, hogyha érdekli ez a téma, és ezt a 3 könyvet szeretnénk a figyelmetekbe ajánlani, hogyha valakit érdekel, ezeket elolvashatja. Előre szólok, hogy ezek sem olyan nagyon könnyű nyelvezetű olvasmányok, de szerintem át lehet rágni rajta magát az embernek, hogyha érdeklődik ilyesmi iránt. Az első könyv, amit szeretnék megemlíteni, ez az Aszimmetrikus hadviselés a modern korban.
A Resperger István és Somkuti Bálint neve szerintem, aki figyeli az orosz-ukrán háborúnak a különböző szakértőit, az ismerős lehet, vagy találkozott már ezzel a két névvel, mellettük még Kis Álmos Péter jegyzi ezt a könyvet. Ez pontosan mikor adták ki? Mindjárt megnézzük. 2013-as kiadás. Ami jó benne, hogy nagyon sokat foglalkozik az 56-os harcokkal is, tehát azzal is lehet találkozni benne. Azt el kell mondani, hogy a 2000-es években, meg a 2010-es években volt egy ilyen nagy felfutása ennek az aszimmetrikus háború, aszimmetrikus hadviselés témának. Ugye akkoriban mindenki úgy számolt, hogy ilyen nagy reguláris csapatok közötti harcokkal, háborúkkal nem nagyon kell már számolni, ez még ugye az orosz-ukrán háború kitörése előtti időszak, ugye az amerikaiaknak az iraki, afganisztáni beavatkozása, ahol viszont nagyon is kellett számolni ilyen aszimmetrikus hadviseléssel, vagy gerilla hadviseléssel, és ezért magyar szerzők is foglalkoztak ilyesmivel, mert a magyar katonáknak a missziós tevékenysége során is ugye ez egy felmerülő probléma, vagy megoldandó feladat volt. A következő, amit szeretnék megemlíteni, Békés Márton, gerilla háború, fegyveres felkelés elmélete és gyakorlata. Ez is egy viszonylag jól hozzáférhető kötet. Nagyon bőven foglalkozik az 56-os felkeléssel. Ugye Békés Mártont is kevésbé katonai szakíróként ismerjük, mint a NER univerzum egyik kulcsfigurájaként, de ezt a kötetet én ezt merem ajánlani mindenkinek. És hát ami szerintem a legfontosabb, meg a legjobb összefoglaló mű, az Forgás Balázsnak, aki az HHK-n oktató, őrnagynak a gondozásában, illetve hát ő jegyzi ezt a könyvet, ez a Gerillák, partizánok, felkelők. Ez is egy viszonylag jól hozzáférhető mű, a Zrínyi kiadó adta ki. Hát azért ez már elég masszív katonai szaknyelv, meg elég masszív anyag van benne, de szerintem még azért ez is az érthetőség, meg a befogadhatóság határán van civileknek is, akik érdeklődnek a téma iránt. Úgyhogy szerintem akiket érdekel ez a téma, és szeretnék így beleolvasni magukat ebbe a témába, ezzel a 3 kötettel nyugodtan megkezdhetik. Ez nem a reklám helye, mert nem kapunk érte semmilyen szponzorációt. Esetleg letiltják majd a videót, mert beleraktuk, de ezeket a köteteket én merem ajánlani azoknak, akik foglalkoznak ezzel a kérdéssel. Ennyi? Hát nagyjából ennyi, és akkor még szerintem tudjuk le a kötelezőket, ez a tereszortod, ez a fiatalokra szóval akkor ne felejtsetek el feliratkozni, meg bekövetni mindenféle felületünket, meg lájkolni, meg megosztani, meg minden ilyesmi, és hát sziasztok! Sziasztok!